Sziasztok! Ez a mai videó egy EDC, vagyis Everyday Carry cuccot bemutató videó lesz, mégpedig a mindennap használatos hátizsákomat szeretném megmutatni nektek, illetve hogy mik ezzel a tapasztalataim, valamint itt van már az utódja, és ezt is be fogom mutatni, illetve át is pakolunk bele, és ennek mentén megnézzük, hogy mi az, amit én magammal szoktam cipelni, és miért. Úgyhogy nem is húzom tovább az időt, csapjunk bele. Mindenek előtt néhány szót erről a táskáról. Ez a táska már több mint 5 éve van velem. Ami ezt a táskát illeti, ez egy NH500-as típusú 30 literes zsák, ami kifejezetten ilyen egynapos túrázáshoz való, és ezt az 5 év során, ugye ebbe volt 2 év Covid, az 5 év során a 2 év Covidot kivéve, én ez folyamatosan napi használatban volt, naponta vittem magammal, tehát nem csak egy ilyen egy-egy alkalmas túrázásra volt használva. Emellett túrákon is ezt használtam általában, utazásokkor, nyaralásokkor ez volt az a táska, amit igazából magammal vittem, és azt kell mondjam, hogy teljesen jól kiszolgált. Ezt akkoriban egy olyan 15 000 forint környékén vettem még a székesfehérvári áruházukban. Nagyjából kisebb-nagyobb megszakításokkor én 2003 óta Decathlonos táskát használok ilyen EDC célokra, tehát mindennapos utazásra, mindennapos cuccaimat cipelni benne. Azt még érdemes elmondanom, hogy én a hátizsákos ember vagyok, tehát én nem szeretek szatyrot, meg ilyen váltáskát magammal cígölni. Én szeretem azt, hogyha felveszem a hátamra a hátizsákot, akkor mind a két kezem szabadon marad, tudok vele kapaszkodni a buszon, tudok vele ezt-azt csinálni, tehát nekem ez a hátizsákos megoldás az, ami jó és komfortos. Mindenféleképpen olyan táskát kerestem, ami laptop cipelésére is alkalmas, tehát ez volt az egyik elsődleges szempont. Létezik ennek kisebb verziója is, de én a 30 literes verziót választottam, mert szerettem volna azt, hogyha ebbe mondjuk hazafelé mondjuk egy vásárolt motyó is belefér, hogyha mondjuk veszek egy kiló kenyeret, meg egy liter tejet, azt ne kelljen külön egy szattyámba cűgölnöm magam mellett. No de akkor nem is húzom tovább az időt, és akkor nézzük meg, hogy mi lett ehelyett a táska helyett, és miért, valamint mi az, amit ez a táska tud. Hát azt kell mondjam, hogy olyannyira bevált ez a táska, hogy az utódja is egy NH500-as táska lett, ez már az újabb verzió, ugyanakkor annyira jól bevált, és olyan jó árérték-arányú táskának tartom, hogy egyszerűen hülye lettem volna nem megvenni. Jelenleg kiárusításba 9900 forintért, tehát 10 000 forint alatt megvásárolható volt ez a táska, ami szerintem árérték arányban kb. Verhetetlen. Úgyhogy ez az a táska, ami nekem nagyon bevált. Amit érdemes a Decathlonos Quechua táskákról elmondani, ami itt ebbe az új táskába a papírja is hirdet, hogy ez nem látszik így szerintem a kamerán, de hogy erre 10 év jótállás van, javítási garancia van rá, ami azt jelenti, hogy ha 10 éven belül anyaghiba miatt tönkre megy, cipzár, akármi, bármi, akkor szerviz szolgáltatás keretében beviszed a Decathlonba, és ott meg tudják neked javítani, illetve megjavítják, vagy 2 éven belül, ha jól tudom, akkor cserélik. Na de akkor nézzük meg, hogy mi a két táska között a lényegi különbség, mert ugye Decathlonéknál az szokás, hogy ők fejlesztenek is. Az elsődleges különbség a hátrészen tekinthető meg. Igazából itt van a legnagyobb különbség. Itt a válpánt résznél, itt a válpánt a régi táskán látható, hogy itt a felső részen össze van engedve, össze van varva, és így alakítottak ki egy hordófület. Míg itt egy rávart heveder van, illetve egy belevart heveder van, és ebből alakították ki a hordfület. Ennek a táskának
ez az egyik hátránya igazából, hogy hosszabb túrákon ez a rész, mivel ez nem tud teljes mértékben szétnyílni, ez nyomhatja az embernek a nyakát, vállát, illetve ha oldalról megnézzük a táskát, akkor eleve csak ilyen pozícióig lehet úgymond felhúzni a táskát, tehát hogyha valaki nagyon rá akarja húzni a vállára, tehát ezt jobban nem tudod szétnyitni. Tehát ez ennek a javára egy nagyon jó javulás. Magát a pántot tekintve ugyanaz az anyag, ugyanaz a szövet, ugyanaz a hálós megoldás található itt is. Azt el kell mondanom, hogy az 5 év alatt ugye azért ez volt cibálva, meg minden, és még mindig ott is, ahol a lényegi terhelést kapja, tehát itt a váll résznél, itt is még puha maradt az anyag, és van némi csillapítása, ami szerintem jó. És ami még változás, az itt a hátrésznél látható. Ugye itt középen van egy ilyen kvázi légcsatorna, ahol jobban tud szellőzni a dolog. És ez a rész, nem tudom mennyire látszik a kamera képén, de ez egy ilyen huplis, mint egy ilyen emlékező hab, vagy valami ilyesmi keményebb, merevebb anyagból van kialakítva, az is juggatva van, és így eltartja a hátattól tulajdonképpen a táskát, így jobban tud szellőzni, és erre van ez a hálós anyag felhordva. Nos, az új táskán ez azért egy kicsit olcsóbb módon van megoldva. Ez egy sima, úgy érzem, hogy polifóm és valami hasonló hálós anyagnak a keveréke. Leginkább ahhoz az anyaghoz tudom hasonlítani, ami a válpántban is van. Tehát ez egy visszalépés szerintem ehhez képest. Ugyanakkor lehet, hogy egyes visszajelzések alapján valakinek ez nem felelt meg, és itt egyébként, ahol a derék résznél az övemhez, illetve a multitoolomhoz dörzsülődött néha a táska, itt azért már egy kis anyagfolytonossági hiba elkezdett jelentkezni, de ez 5 év alatt szerintem simán belefér, tehát ez nem egy számottevő történet. Tovább haladva, táska oldalán mind a 2 táskán találunk egy-egy ilyen vizes palack, vagy bármi egyéb behelyezésére alkalmas hálós zsebet, ami az egyik oldalon egy ilyen csattos pánttal van rögzítve, a másik oldalon egy sima pánt van, aminek nincsen csatja. Ezen az oldalon ez azért kapott csattot, mert a hátrésze nyitható, és innen oldalról is hozzá lehet férni a laptophoz, vagy amihez szeretnénk, vagy a vizes zsákhoz. Én nem szeretem ezeket a vizes zsákokat, aki azt használja, azt tudja így használni. Nyilván itt tudjuk rögzíteni a vizes zsáknak a szívókáját, van egy mellkaspántunk, illetve van egy derékhevederünk, ami funkcionális, de igazából terhelést nem vesz le a derekunkról, tehát ez nem párnázott meg semmi. Ugyanakkor arra jó, hogyha mondjuk sietnünk kell, és nagyobb súlyt cipelünk a táskába, akkor ezzel tudjuk úgy rögzíteni a derekunkon, hogy azért oldalirányba kevesebbet mozogjon. A csatjairól azt tudom elmondani, hogy a mellkaspány csatját azért elég sokat használtam, és még mindig rendkívül puha, rugalmas, nem tört el egyik se, úgyhogy ez idáig nincsen ilyen problémám. Mondtam, a másik oldalon is van egy ilyen hálós zseb, ebbe egy nagyobb literes kulacs is belefér. Én ezt a termoszt szoktam használni, úgyhogy ez tök jó így. Na és akkor nyissuk ki a táskát, hogy mi van belül. Én kifejezetten szeretem ezt a nyitási módot, hogy nem teljesen az aljáig végig cipzározható, de igazából a teteje egy ilyen íves részen le lehet cipzározni, és előre lehet hajtani. Át is pakolok akkor most egyúttal. Ennek ugyanolyan a teteje, itt is felül egy hálós zsebet találunk. Ebbe a hálós zsebbe mindenféle gyakran használt dolgot lehet rakni, egy csősál,
tök jó, mindenre alkalmas, nagyon szeretek csős állat hordani magammal, minden töltőkábel, munkám során nagyon hasznos, illetve a Garmin órámnak is itt van a töltőcsatlakozója. Egér, fülhallgató, egy nedves törlőkendő, és egy nagyon jó kis powerbank. Ezt a Tech2 csatornától nyertem, ez egy nagyon szuper kis cucc. Ezt egyenesen be lehet dugni USB-C-s, leveszed, egyenesen beledugod a telefonnak az aljába, tölti, kész, ennyi. USB-C mindenek felett. Szerintem legjobb szabvány, legtöbb cuccon már USB-C-s, hála az Istennek, úgyhogy igazából egy töltővel el vagyok. És itt igazából ennyi is van. Itt van egy kisebb kopás igazából ezen a részen. Ugye ez már az 5 év alatt kicsit elkopott. Belső részen tartok egy sporkot, ezt a Titán sporkot, amit használok már évek óta. Ebbe a kis tartóba, és tökéletesen rá lehet kattintani erre a pici műanyag karabinerre, ami egyébként az ivózsáknak a tartója lenne. Ide lehetne felakasztani, ebbe a részbe bele lehet tenni, és akkor igazából valahol van a kivezető nyílása. Igen, itt ezen a lyukon ki lehet vezetni a cuccot, nem tudom mennyire látszik. Az ivózsáknak a címkéjébe én belefűztem néhány kábelkötegelőt, és ez is olyan, hogy nem kér enni, ha beteszed a táskába, de amikor kell, akkor nagyon hasznos tud lenni, hogy itt van nálad. Ez itt teljesen jól patentül elfér. Van itt még egy tajú. Nem nagyon szoktam kézzel írni, de jó az, ha van, ha valamilyen doksit ki kell tölteni. Belefér egy masszívabb pulóver, és még így is marad benne hely. Ami egyébként kritika szokta illetni ezt, illetve ezeket a típusú táskákat, az az, hogy ha nincsen telepakolva, akkor így látható módon egy kicsit összeesik a táskának a vonala. Nyilván valamit valamiért. Gyengébb az anyag, mármint hogy nem úgy gyengébb, hogy anyagminőségre gyengébb, hanem súlyra és tartásra gyengébb az anyag, tehát nyilván nem fog tudni olyan tartást biztosítani, mint egy komolyabb laptop táskának, vagy egy fotós táskának a párnázottabb kialakítása. Ez ilyen, de simán együtt lehet vele élni. Nyilván egy laptop töltő, és a laptop egy extra laptop táskába, egy ilyen neoprén laptop táskába. Szeretem védeni a cuccaimat, illetve ez még nagyon jó szolgálatot tesz, hogyha valahol mondjuk megállok és kell dolgozni, vagy bárhol mondjuk laptopot akarok használni, és nem akarom letenni mondjuk földre, akárhová, erre is rá tudom tenni a laptopot, egérpadként is funkcionál. Tovább haladva, külső zsebek irányába, van itt egy ilyen első nagyobb rekeszünk. Ez megint csak ugyanolyan. Ennél is. Mi úgy néz ki, hogy van egy belső ilyen 1,5-2 liter lehet körülbelül ennek a kapacitása. 2 ilyen hálózsebet találunk, ahova mindenféle ilyen csetreszeket lehet rakni, illetve van még egy ilyen cipzáros zseb, ahova pedig ilyen egyéb dolgokat lehet tenni, kulcsot, pénztárcát, ezt-azt, illetve egy kulcstartó ilyen karabinerke van itt. Én itt egy esernyőt tartok, egy ilyen nagyon lapos kis Samsonite esernyő, nagyon szeretem, rohadt könnyű. Nem szeretek egyébként esernyőt használni, de jó, ha van az embernél. A belső zsebben tartok egy USB OTG kábelt, illetve egy USB töltőkábelt, némi ilyen flapjack szeletet, meg ilyen kajaféleséget,
egy USB-s töltőfejet, jó, ha van az embernél, illetve egy ilyen emere csomagból mentett kávé, WC papír, ilyesmi, illetve ezek az instant törlőkendők vannak még benne. Ezeket nagyon szeretem, jól jön, hogyha esetleg szükség van ilyen törlőkendőre. Valamint egy kis kanál, amit valamilyen salátából mentettem meg, nem használtam, és ide inkább betettem. Kávé készítésére, ilyesmi joghurt fogyasztásra tökéletesen alkalmas. Ez megy ide bele. Van még egy külső zsebrész. Ez itt. Ugye volt egy Covidunk, úgyhogy azóta bent van egy maszk, mert sose lehet tudni, hogyha esetleg egy egészségügyi intézménybe vagy valahova bemész, akkor nem ordítanak rá, hogy maszkot vegyél fel, és akkor elő tudok húzni egyet, ami maszknak megteszi, természetesen bringás, kézfertőtlenítő, PZ, nem dohányzok, de egy gyújtó, jó, ha van, illetve egy ilyen fényvisszaverős gumispánt, ezt a Lidl-ben lehetett kapni, ez egy tépőzárral rögzíthető igazából bármire, ami olyan. Előnye szerintem az, hogy akár ruhát vagy bármi egyebet lehet kívülre rögzíteni, illetve nem árt, hogyha van nálad valami fényvisszaverős dolog, úgyhogy ez teljesen jó. A kis jégmadaramat majd később átteszem. Itt az elején van két rögzítési pont, amire túrabotot vagy akármi más lehet rögzíteni. Én egyébként a fotós állványt szoktam erre még rögzíteni. Ebből már egyet szerencsésen elhagytam, úgyhogy ezen már csak egy van, de itt látható, hogy itt megvan mind a kettő dolog. Jó, és ami nekem nagyon-nagyon tetszik ebbe a táskába, ez az alsó lecipzározható rész. Ez úgy néz ki, hogy így lecipzározod, kinyitod, és akkor ide egyébként szennyes ruhát javasolt, cipőt javasolt rakni, meg ilyesmi. Tehát, hogyha esetleg elmész valahova egy napos túrára, akkor ide bele tudod egy nylon zsákba gyömöszölni azt a motyót, amit már nem szeretnél magaddal vinni. Ide én 2 darab ilyen zsebrendszerezőt, vagy ilyen EDC rendszerezőt raktam be. Ezekről már láthattatok videót egyébként a csatornámon. Az egyik az értelemszerűen az elsősegélycsomag, a másik pedig egy ilyen EDC rendszerező, mind a kettőről találtok videót, ha érdekel, nézzétek meg. Ez nekem itt nagyon pöpec módon ide be tud férni, és gyakorlatilag ez így ennyi. És még amit elfelejtettem, de mindenképpen érdemes róla szót ejteni, hogy van benne egy esővédő húzat, megfordítva a táskát, itt van az alján egy tépőzáros, úgymond mondhatjuk azt titkos rekesztnek, ide akár olyan dolgokat is el lehet pakolászni, amit az ember nem szeretné, hogy más lásson. És akkor van benne egy ilyen esővédő gúnya. Őszintén szólva ezt még sosem használtam rajta, de karabinerekkel lehet rögzíteni rajta. Teljesen jó. Egyébként megmerem kockáztatni, hogy egy ilyen gúnyáért is elkérnek körülbelül 2-3 ezer forintot egy boltba. Úgyhogy ez megint csak egy nagyon jó hozzáadott dolog. És én még ide a vizes cuccokhoz úgymond beraktam egy izolációs fóliát, amiben bele van téve egy ilyen vészeseti poncsó. Nálam ugyan van esernyő, de hogyha valaki mással megyek, vagy valakinek oda kell adni, akkor ez szerintem egy tök praktikus dolog, hogy van az embernél egy ilyen. Úgyhogy ezt át is teszem ide. Mert ebbe ugyanúgy megvan ez a rész. Úgyhogy akkor ezennel az 5-6 éve vásárolt és ez idáig használt táskát azt nyugdíjazzuk, és innentől kezdve
ez lesz az új EDC-s batyú, és remélem, hogy legalább annyit kibír, ha csak annyit kibír, mint a másik, akkor már úgymond megérte a vásárlást. Igazából mindenkinek más és más az igénye egy ilyen EDC táskával kapcsolatosan. Választhattam volna drágábbat, választhattam volna más márkát, de úgy gondolom, hogy a Decathlon kínálatában nagyon sok olyan hátizsák van, ami ilyen EDC használatra alkalmas. Létezik ennek 20 literes verziója is, vagy talán 25 literes. Létezik olyan, aminek az aljába hűtőtáskás rész van. Létezik inkább ilyen fotós táska jellegű verziója is ennek, úgyhogy érdemes szétnézni. Nyilván azok van, hogy drágábban adják, és ez nagyon nagy szerencse volt, hogy ezt ilyen 10 000 forintos áron meg tudtam szerezni. Nem tudom, hogy van-e még belőle egyébként készleten, nézzétek meg a weboldalon. Ez nem egy fizetett promóció, tehát ezért egy fillért nem adott nekem a Decathlon, sőt én fizettem nekik, még szállítási költséget is. Úgyhogy, ja, nem tudom, hogy ti mivel nyomultok. A komment mezőbe megírhatjátok, hogy esetleg kinek milyen táska az, ami bevált, illetve mivel bővítené, vagy esetleg mivel szűkíteni ezt a szortimentet, amivel én nyomulok. Remélem, hogy tudtam valami praktikusat, hasznosat mondani, és hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és nyilván, ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!